Következőkben a tőpárna készítési munka folyamatot szeretném bemutatni, ami hát egy nagyon egyszerű folyamat. Én minden esetben úgy készítem őket, hogy a hímzés után összeadom az első részét a hátsó lapjával, összevarom minden egyes lépést, tehát minden kézzel készül, semmi nem géppel. Aztán kitömöm a párnácskát, és tehát egy picike nyílást hagyok az összevarás folyamatánál, éppen csak annyit, hogy be tudjam tömni tehát a tömőanyagot. Én ez esetben vatát használok. Aztán, amikor készen van, tehát amikor ki van tömve, akkor ezt a részt így kívülről finoman úgy igyekszek összevarni, hogy ne maradjon nyom. Nagyon sokat segít a nyomok átüntetésében és az apró háttérmunkával a körbehorgolás. A körbehorgolásban én ugyan nem vagyok profi, csak az alapokat ismerem, és nagyon alapvető mintákat tudok csak elkészíteni, de ebben az esetben másra nincs is szükségünk, ez tökéletesen elég ahhoz, hogy körbe tudjuk horgolni jelen esetben a párnácskánkat, de bármilyen nemű kisebb kézi munkát. Először régebben lefarkasfogaztam, ami azt jelentette, hogy a párnát körbe leöltögettem nagyobb öltésekkel, és akkor a horgolás folyamán azok voltak az alapjai, az volt a horgolás, tehát amivel készült, amivel beleakasztottam a szemeket. Most legújabban ezt is körbe horgolom, tehát a varrás helyett az alapját is horgolás képezi, és ebbe horgolom bele, jelen esetben ezeket a kicsi bukékat, ami hát egy végtelenül egyszerű folyamatsor. Ugye, aki egy kicsit otthon van a horgolásban, az tudja, hogy általában rövid pálcikákról beszélünk egy alaphorgolásnál, tehát teszek egy ráhajtást, behajlítom, áthúzom a szemet, és akkor mind a kettőt leveszem. Ezt megcsinálom egy-egy ilyen kicsi részbe, egy-egy ilyen kicsi